a Game Survivor harmadik része. Igen, Itt az van nagyon velem jó, na Reiter mindegy. és Driller. Sziasztok! Ja, szevasztok. Mit jaga? Jó. És itt van belünk Kulabá is. Oké, Driller, te hülye vagy. Igen. Ez már tudtuk. Ennyi, Egyre ennyi. érdekesen megnéztem A franc. megnéztem a TFS videómat, ott vékony volt a hangom, megnéztem a Game Survivor-os videómat, ott meg mélyebb volt a hangom. Érdekes. Ja, de most rohadt A halkok Fresznek volt. néha ilyen kedve van, a Fresznek néha olyan kedve van. A Vagy, Igen, meg vagy éppen az én Ö, hallod, vagy éppen az én kedvemtől függ. A Clay blokkokat kell kiégetni, de szerencsétlenek, hogy színes legyen. Nem is, de nem igen. akarom azt, hogy direkt blokk, hogy legyen és Jó van, akkor akkor legyen téglánk. Én téglát akarok, igen, áú! De az csúnya. Na mindegy. Push. Nem csúnya, csak olyan, nem olyan. Olyan nem- szép. nem. Jó van, na, gyere rohadt Enderben, megöllek. Hol vagy, Józsi bácsi? Kicsit elosztottam a kemencék közt a terhelést, így a Clay részéről. Hol? Mi? Hol? az a vagy én annyira tömve vagyok, és nem tudom, hogy mit tegyek le. Hosi? Szóval itt mindenre szükség van. Jó, azért egy-két dologra nem. Úgy. Kicsi husi. Mindegy, én bányászok. Ó. De nincs olyan fákjám. Hé, van, Krei! Mondom leeste! Szerencsétlen. Én majdnem kitapostam a veteményest, az sokkal nagyobb katasztrófa, mint az, hogy nem majdnem leesel. Tehát Ah, nálam volt 3 dia. Szerencsétlen. csak 3 itt a gömbben, azért az csak 3. Au, leestem. Nem, hashtag. Egy kis sültöt eszek. Sült húsig? Adjál nekem is? Nem adok. Akkor rohadjál meg, én vágtam a disztót. Én voltam ott 3 napig, én nyírtam meg a fülit. Aha, én öltem le. Te ölted le, mert te voltál a nagy menő, aki azt hiszi, hogy sniperként minden. Nem. Itt van a mamus! What the fasz? Azt nélküli manus. Várjál, ne, én akartam te. Ne kopizzatok, nem kell így copyrightot csinálni a videóból. Átraktam Ézire, mert szerintem elég brutál normálnak, hogy folyamatosan jönnek az új mobok, mert Ézin is elég sokan Az jönnek. nem van, hát nem van. Hallod, beleesett a creeper a csapdába, amit Basszus, itt random egy építettem. creeper! Azt jön meg. Ezt nézzétek meg, figyeljétek. De, Megtaláltam ezt a sivatagos nyavaját újra, amit ti már egyszer megtaláltatok, ez az. Ja, Nem de mész itt innen, volt fúj. egy spawner, nem ebben a sivatagos nyavajában, itt volt valamilyen A spawner. faszt állítod át. de akkor csak este tegyük át. Szedek egy kis homokkövet itt, meg homokot, mert arra szükségünk lesz. Ja, Még a jövőben. Anyádat üt... Talán, hát szerintem. Gyere, Ender bácsi, meghalsz. ott az anyósom. Oké, talán én halok meg. Na, gyere, Gyere szívfejű. Ne, itt be kell fedni, tudod, hogy 3 blokk legyen. Egy kicsi és meg kell adni, és akkor oda beportál, Tü-tü-rü-tü-tü-rü-tü. és úgy majd le kell lőni. Tü-tü-rü-tü-tü-tü. Biztos. Ne dugrázzál már, mennyire szereted azt a túrát. Nem, csak rohadtul. Hallottam azt a szart, és Ilyen, nagyon fülbemászó. Ja, amúgy rohadt. Ez is szarszám, de hallottam, és ilyen. Megnéztem róla egyszer egy paródiát, egy Minecraft paródia, Jézusom. Azt én is szoktam már 4 Í, az nagyon. Én már nagyon sok Az nagyon Minecraft nagy. paródiát néztem róla. Vissza a házba, gyerekek! Jön az Este. este! Nem baj, én bányászom. Ja, gyerekek. Bányában a bányában Tüttüri. így is vannak szörnyek, ne ordítsál már. Ó, arany. Bányában így is úgy is vannak szörnyek, szóval most Az. pont nem érdekel, hogy este van. Tehát. Hogy? Átvett Krei az ajtón. Egy ilyen varázslóféle vagyok. A ráadásul Na, ja, na, és na, most jön egy meglepetés. Lesz Fable 3 gameplay. Ez az, nagyon jó. Ami egy nagyon raki. A faszt a lyukadba. Ez egy rohadt jó játék a Fable 3. Őszintén magyaroktól kismagyarét láttam, de a kismagyar se játszotta ki. Azt a rohadt találtam gyémántet a gömb segén.
Hát egész seggedre, nem tudom most mit mondjak. Oké, én szerintem már vissza kéne majd húzódni. Már jönnek azt kell itt, és vagy jól segbellőnek. Segbellőnek, gratulálok rá is, segbellőnek. Igen, segbellőnek. Segben lőnek. Gyorsan pakolok egy kis fákját. Pakkol ezt Ahogy fel, én te szoktam neked is tenni. gratulálok. Akkor rakok le fákját. Pakkolsz. Én csináltam biztonsági kaput a creeperek miatt. What a hell is fucking dead? Obsidian volban. Nem, az túl sokára Krejt. Krejt, mi a rohadt életet csináltál ide? Köszönöm, mi a rohadt életet csináltál. Milyen fákja, te? Zsidó. Vagy. Krejter, ne beszélj csúnyán. Szétrúgom a Krejter, zsidó popódat. vagy. Oké. Én pedig felszedem itt a fákját. Jön a zombiba. Zombiba? Ját. Te pervers. Zombi, az nem Ott zombi. van egy bárány. Kifúrtam a gömbből. Az jó, hogy már... Vigyázz! Ne! Gyere vissza, Dave! Minek? Jönnek, gyere már! Menj, de mit csinálsz? Én szépen építeni akarom ezt. Semmi. Rohagyj már meg, Krejter. De nem, jönnek! Szarom le. Jó hallgatni, ahogy ti balhéztok odafönt, én itt jól el vagyok. Rakjad. Szerzem a gyémántokat. Ez egy És nem mondjuk- Mittori. Nem ártana, ha Hol mondjuk... volt ez Mittori? Valami nagyon üt engem. Mi zombi? Eltöritek Kimaradt- az ajtómat, én széjjel verem a seggeteket. Gyémánt! Végre. De hallod, álljál már ide! Ouch! Végre találtam egy nyomorult diamondot. Téged nem üt? Au! Krejt, te szerencsétlen vagy. Vagy be is bizonyosult. Eddig is tudtuk. Vettem meg. Ne ordítsál már, te kislány! Segíts! Épész! Megalom őket! Én vagyok a fasz a gyerek. Úristen, mennyien vannak, mint a spawnerből jönnének. Igen! Én innen ütöm hátulra biztonságból. Legalább az rohadt mini zombi, mennyi élete van ennek a szerencsétlenek, csukd be az ajtót. Hallod, ezt inkább hagyjuk. Én úgy vagyok vele. Ja, tehát azért... Igen, én inkább így vagyok. Kell valakinek kaja szóljon. Igen, én elég első most gyártani fogok egy páncélt. Már csak nekem nincs. Ennyi is Jól mindjárt lehet. eltörik. Jó, azért nem. Hát ha aranyból csinálod, nem tudom mire számítasz. Igen. Szexi kinézet. Tehát... Az arany az rosszabb, mint a lánc. Az arany az rosszabb, mint a láncpáncél. Hallottuk. Mondjuk a láncpáncél az jó, de az arany az... Ez az végre megint... Majdnem leesett a diamond, mert pont a gömb legszínűbb. Mert szerencsétlen vagy. Nem, én szerencsés vagyok, mert megfogtam. És még egy diamond, ami viszont már a gömb legalján van, és így le fog esni, hogyha kiszedem, vagy én fogok leesni. Oké, essék. Sok sikert. Kacevasztok. Na Na énekelj rá, nincs jó hangod, köszönjük. Tudom. De hát még jó érzés. De nekem jó Olyan hangod az, hogy van. már tudod, hogy ez papnolnak maguk mellé. Tehát ez így annyira nem jó, mondjuk. Diamondot így kell kiszedni. Szépen, Szerencsétlen. szépen alá Menj már onnan! Menj már onnan! Csukd már be a rohadt ajtót. Meghaltam. Ez az. Gyere már, meg- oké. majdnem Adom a nem már meg. De elveszed az én cuccaimat, akarodja inni. Hol a sapkám? Ott. Köszönöm. De rohadt mély zombi annyira idegesítő, hogy betették. Aha. Szerinted kit nem idegesít? Most komolyan mondd meg. Téged. Kéne szerezni bőrt meg. Engem idegesít, de nagyon. Hogy olyan rohadt gyors, mint a Craternek a VCC-je kell. Ne kérdezz, hogy ez miért mondtam. Nem kell összeszoktál. Van sok rohadtunk.
Rohadtunk? Nem rohadtunk meg. Látom a thrillert. Küldöm a pacsit. Na, szép. Még egy diamond éljen. Jó. Már 4 darab diamondom van. Skelly! Vigyázzál, ez pofádba lő. Eli, itt van az, Kelly. És De még szerencsétlen te... egy diamond. Menjél ki, Crater, légy szíves. Nem! Húzd ki a veledet! Már 5 diamondom van, és ez csak az enyém, mert én irigy vagyok rá. Tudjuk, hogy Ha, irigy ha. vagy. De az enyém is, Nem, mert az én nem szerverem vagyok, nem nem vagyok vagy. Én nem vagyok, azért megosztom veletek, tudod, megosztás. Igen, megosztod veletek, hogy látod, hogy láthatjuk. Ja, tegnap Igen, zavartál. igen, láthatjátok. Köszönés. Nem, tegnap zavartál, köszönés. Látlak. De komolyan így köszöntek egymásnak. Látlak. Én is. Hú, nincsen fákjánk, úristen. Alud valakinek el kéne, valaki... Lépjetek le, én alszok. Ne, hogy lépünk. Húzzatok le, Na, én vagyok a videós. Jó van, kus. Meg én. De hogy nem. Nem húzunk le, na, kibírjuk az estét. Oké. Félve és nehezen, de kibírjuk. Előtt szerezzetek több izitárgyak, majd akkor aztán beszélhetünk Én ilyen. alulról üttem őket. Szevasztok. Alulról, Crater. Foly. Burgonyát! Fel kell venni. Burgonya! Ez az krumpli, burgonya, de miért nem úgy nevezni, hogy krumpli? Betel, gyere. Úgy mered úgy nevezni, hogy burgonya. A krumpli sok... Úristen, jön a creeper. Faszod, de már nem bírlak ki. Itt egy skeleton. Crater, sose bírlak téged kizárni. Bele. Igen. Én varázsló vagyok. Rohadt De cheater. most, honnan? Elkezdi Szevasz, Enderman. Szevasz, Enderben! Fejeljük a Enderben! Nem, komolyan itt volt. Neki mentem. Crater, Kemény neki vagyok. mentél? Biztosan? Aha, el is teleportált. Elhiggyük. Szerintem ne. Legjobb Minecraft. Creatornek semmit nem hiszünk el. Megfagyott! Ne ordíts rá már. Ez nem hiszem el. Gyertek és nézzétek meg, Mit? hogy Szerintem úgy már mennyi, reggeledik. hogy mennyi kéne még, hogy Mi megcsináljam a, ezt mi a a jó helyet. büdös? Mi a franc, mintha spawnerből jönnének a hülye zombik? Ugye? Jó, nem, azért nem, csak kettő. Így hallod, így jött a zombi, és így egybe mentek pont, és így láttam, mintha így ketté vált volna a zombi, mert így 2 zombi így pont egymásba volt tömörülve. azt Egymásba mondta, volt, igen, egymásba. Igen, éppen azt csinálták, tehát. Jó, visszahozták a kicsi zombit, mint a kicsi... Én egyszer már spannoltam fejjel lefele álló. Kicsi... De még egy zombi, nem igaz? Úgy kiállított a pénzfúrra a nehézséget. Mert nem fogy a kajám egy kicsit sem. Még egy zombi, de honnan jönnek ez? Már nem sprintez. Még egy zombi! És a creeper is. Jó, van, most már Manus, nem mész innen? Jó, a creeper Hát, szerencsére Dave nem megy vissza. átállította easy-re a kis gyökét. Dehogy állítottam át, te Ott szerencsétlen. van, te igen, ész, ott van, Hol? Nincs olyan szabály, hogy normálon kell játszani. Figyelj, Nem utána baj. te meg átállítottad normálra, te igenész. Jó van, igen. Tehát pénzfúron kell játszani, mert nem pénzfúron, hanem izén kell játszani, izin vagy normálon, és szerintem választok az easy. Ne, normál. Normál creeper! Normál knip. Normál creeper, az milyen az, hogy normál creeper? Nem normális creeper. Mert van nem normális is, tehát itt, Van normális is, meg nem normális is, igen. az igen, ez nagyon nagy benne a Logika? Én szerintem megint Ez fölrobbant, pedig 20 méterre voltam rajta, és egy fél szívet nem sebzett, de azért úgy gondolta, hogy fölrobban, mert az agya kicsi kapacitású. Milyen az agya? Kicsi kapacitású. Mi a tiéd? Enderman! Ennyi már! Enderman! Szexi ajtó. Hol van? Ha, nem adott pört. Ugorjál le a pörlért. Pókot mindig meg kell ölni, mert az a fonalat, ez az. Ó, itt van egy tégla. Kijutok, Még tégláztok itt tenti meg. Szexi Olyan rossz, hogy nem házat. lehet levédni. Itt Levédni? van ment egy enderman a házunkban, hát nem szórakozzál. Jövök! Ja, innen nem tud eltele... Be van így szorulva ide, és innen nem tud elteleportálni, ez egy enderman farm. Farm. Igen, Van enderman. valakinek kaja? Mi a fasz? What a fasz? Találtam jó pár diamondot, úgyhogy igazából...
Most úgy Igen, értből már nincs hiány, csak így kaján. Kaján? Azért páncélt meg ne csináljunk, Diamond. Igen, szóval... Ne, oké, leöltem egy creepert, menő vagyok. Menő vagy. Nagyon Ott van egy csirke, és mellett egy creepy. hallod. Te vagy a Győle, neked legmenőbb. laggol a Úristen! hangod. What a Valaki észre? Nálam van egy jó pár cucc. Igen, Crater. szóval én haltam meg, szóval mikor lezuhantam, hozzá teleportáltam. Oké, köszi. Itt van, Nefe. Te meg a botomot ad vissza, Crater. Be van a chestbe, de a többi cuccom, légy szíves. Ott van minden, egy jó idő, kardodon kívül ott van minden. Nem, ja itt van tényleg. Szerencsétlen. Ja, meg egy vadsákány is itt van, ez sem az enyémból. Hol van? Meg pár technikát. Endermanus, cic. Igen, a Cobblestone meg az enyém. Hogy a francba? Ez... Nem barát. De hogy engem így nem tudom, hogyan robbantott ki, vagy hátulról robbantott ki? Segbe ment. Igen. 13. Ennyi. Szuper. Csont is van valakinél, azon is volt. Szóval azt majd valaki... Kaptam egy ilyet, motherfucker! Majd a Beszélsz. Endermanus. Ender Danus? Oké, Danod. löltem egy... Hallod, figyelj, már egy Na. csapásba löltem. Az igen. Találtam Diamondot. Ez jó. Ha csak itt Diamondot. van alattam rögtön egy creepy. Alatta egy creepy. Ja, most meg alulról jön. Alulról, igen. Ez most nem pervert? Hát de. Nem szaknyában vagyok, szóval... Nem menő vagyok. Még jó, hogy nem szoknyába vagy. Végre! 6 csontból beleöltem, de megnőtt a fa. Te tényleg nem szoknyában vagy, de hát a lányok azok szoknyában. Hát de most nincs igazam. Hát akkor telekes kis soknába kéne lenned. Menjél már! De hova? Én melletted, ez még én vagyok a lány. Hát azért... Azért, Serben nincsen szó. Azért Boci! én rád szavaznék. Boci! Meghord. Mi? Boci, tarka. Ja, bocit mondtál. Mit értettél, buci? Vagy Aha. duci? Vagy duci Krei? Nem. Mert duci vagy. Azért mindig ducit értesz. Nem mondom bucit, de igenész. Te buzi. Az volt meg. Amúgy ha bejöttök, most már automatikusan csukódik az ajtója, és megcsinálom egy vasajtót. Vasajtót csinálok 2. Most elpazarok pár vasat, mert kell a vasajtó. Fuck. Kell a vasajtó, hogy a zombik ne törjék be. Na, csinálok vasajtót. Jó, akkor én bepakolom a fegyvereket, meg ezt a szart. Ja, és csináljatok már a vasajtóhoz gombot. 2 darabot, mondjuk. Az nem jó, már skeleton meglövi, kinyílik. De hogy lövi meg? De nem, mert a kőgombot. Kőgombora gondol. Ja. Mert Jó. hát, egyszer nem mondom ki a nevüknek is volt olyan, hogy meglőtte a gombot. Melyik? Írjad le. Mondd már ki a Többet ki a nevüket. csetet és úgy írd le. És leírom Skype-on. Oké. Ó. Kiknek? Mindjárt. Ja igen, emlékszem már. Most Jaj, kéne gomb, mert most nem bír bemenni, szóval valaki Hallod? azon ki, de sürgősen. Hallod? Azokat de sokat szopatták a creeperök. 2 gombot oda az ajtó fölé, vagy mellé, vagy mit tudom én, hova akarok tenni. Egy jó. Csináltam magamnak egy házikót. És akkor ezt ide teszem. Meg ide. A házikómba nem költözünk be? De mi a szar, hogy itt nem kell nekünk ez a 2 fajtó. De Döntes akkor vágjad én. ki? Oké. Eltűztetem. Delete. Ja, delete. Ctrl D. Én addig építem tovább a házikóm. Creator, én építek neked egy sufnit. Mit? Sufni. Amit a Sheepol szerveren is építettem, és eltüntettél. Aj, de Nem, hát ezt nem mondom. Krejnész. az tényleg egy sípol szerver. Lol. Jump round. Lopom a Köszi, van fákját. ajtóm. De ne, csort. A faszom. És még én beszélek csúgyán. Ennyi. Ennyi. Hogy az angol tanárom mondja folyamatosan. Mikor valamit nem csinálunk jól. Ennyi. Ennyi. Ew! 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 Jók az új vasajtóink, olyan cukik.
Ezzel el lehet látszani. Tyú, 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 tyú. Ja, játszunk. Xbox. Azon van. Ajtónyitogatós játék. Vigyázz. Vigyázz. Azt nem bírod belőni, te okos agyú. Jó. Akkor hadd izézte a nyilamat. Na. Kurva anyád. Nem az. Amúgy sem szedtem be. Mielőtt megkérdeznétek, mi volt az, megkérdezzétek meg, mi volt az. Na várjál, elhasználom a csontit. De halljátok, ha Csontot. van fonalatok, ha fonalatok van, abból gyapjút készítsünk meg, és egy gyapjút. Csontipor, különben az állatszpavnolást kéne meg, vagy kőde, ahogy Ahogy Craig. Kreiter 200 mondaná. Igen. Mi? Semmi. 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 Ja, semmi. Majd videóban visszanézem. Igen, majd videóban visszanézed. Vizeóban? Videót, te igen siket. A Crate és a Driller azt mondta, hogy Vizeóban. Nem, én nem azt mondtam, hogy videóban. Nem mondtad azt, hogy videóban. De igen, süket. Én siket vagyok, kösz a bókot. Bazd meg. Szopás. Ha rám azt mondják, hogy süket, akkor én bóknak veszem, mert én tényleg süket vagyok félfőre. Tényleg. Aha. Melyik jobb vagy bal? Na vajon? Na vajon? Ha a jobb fülem fáj minden nap, végül is balfölre vagyok süket, de csssst. Cray, miért vágod ki a fákat, hogy rohadjál meg? Na jól esik. Nézd, van Nekem nálam is. egy epic. Amúgy a csont az olyan nagy a playerek kezében, nézd, itt van egy marha nagy csontom, látod, és szétverlek vele. Csont. Még hogy mekkora? Mi Na az? mindegy, köszönjük, hogy végignéztétek ezt a részt is, mert most már 22 percet.